do trust you were able to have your hour with God this morning. Hiszem, hogy tudtatok Istennel egy órát tölteni ma reggel. You were not able to finish it sometime today. De ha nem tudtátok befejezni, nem jutottatok a végére, akkor a nap folyamán még ezt megtehetitek. You will continue to do it day after day. It will become part of you. De ha napról napra ezt gyakorlod, akkor a részeddé válik. And I wanted to mention a couple of things about the matter of an hour with God. Szerettem volna néhány dolgot említeni az Istennel töltött egy órával kapcsolatban. You cannot do an hour regularly unless you change the priorities of your life. Tehát nem fogsz tudni rendszeresen egy órát szánni naponta erre, hogyha az értékrendedet nem gondolod át. It's just not possible if you just try to fit it in. Tehát lehetetlen, hogy csak megpróbálod betuszkolni valahogy a jelenlegi napi rendedbe. You know, don't you think Jesus ought to be the number one priority? De nem úgy gondoljátok ti is, hogy Jézus kellene, hogy legyen az első és legfontosabb? Many of my people have mentioned it just as a constant surrender to the Lord when they have their hour with God. Sokan mondták a gyülekezetünkben, hogy ez egy folyamatos alárendelése magunknak az Úr alá, amikor azt az órát odaszánjuk neki. Another thing to think about. Még egy dolog, amit fontoljatok meg. You have to get rid of things that take unnecessary time. Hogy meg kell szabadulni olyan dolgokról, amik fölöslegesen elveszik az idődet. One of the reasons Christians struggle so much about prayer today a keresztények manapság azért szenvednek annyit az imával, is the amount of time we spend on entertainment and technology. Mert rengeteg időt töltünk a szórakozással és a technikai eszközökkel. When we had our folks make commitments about doing the hour with God, amikor erre szólítottuk fel a gyülekezet tagjait, hogy kötelezzék el magukat az Istennel töltött egy óra iránt, we encourage them to trade an hour of technology for an hour with God. Bátorítottuk őket, hogy egy óra elektronikus eszköz használatot cseréljenek föl egy óra imádkozásra. And several of them said that was one of the great parts of it, having technology be made smaller in their lives. És sokan ezt mondták, hogy ez volt az egyik nagy nyereségük ebből az egészből, hogy a szórakoztató elektronikát egy kicsit visszaszorították az életükben. And then a very practical suggestion. És egy nagyon gyakorlati javaslat, if you get up early, hogyha korán kelsz, you have to, akkor mi kell ehhez? go to bed early. Akkor korábban kell lefeküdni, aludni. Do Hungarians know how to go to bed early? Tudják a magyarok, hogy kell időben lefeküdni, aludni? All right, but that's some of them do. Vannak akik. All right. Well, I noticed that we had a long preaching session for the ladies. Észrevettem, hogy a hölgyeknek nagyon elhúzódott az ő tanításuk. They're all swaying. They don't know how to respond. De nem tudom, hogy mit mondjak erre. I hope you enjoyed the testimony. Did you want to say preaching? I was making a joke. Okay, szóval azt mondta igazából, hogy a nőknek elég hosszan prédikálta. He said teaching. That's fine too. One time my wife did preach. Egyszer a feleségem tényleg prédikált. But don't tell anybody. De nem mondjátok el senkinek. Actually, it was my first time when I came to Hungary. Ez először, amikor Magyarországra jöttem. Back when Ceausescu was deposed from Romania. Amikor Ceausescu-t leszámoltak Romániában. I was asked to come to Romania to meet with some of the Baptists there with Dr. Ernest Pickering. Meghívtak Romániába, hogy az ottani baptistákkal összejöjjek, amikor ott volt Dr. Ernest Pickering. We wanted to see what the Baptist Union was like at that point. Megnézzük, hogy milyen a baptista szövetség. And I had promised to go to a large church in Texas during that same time. És megígértem, hogy elmegyek egy nagy texasi gyülekezetbe ugyanarra az időpontra. And I was supposed to give this very story. És ott kellett volna elmondanom ezt a történetet. So we called the pastor and he had promoted a big Sunday. Tehát felhívtuk a lelkipásztort, ő meg már jól meghirdette ezt a vasárnapot. But he said it's okay if you don't come, just let your wife come. Azt mondta, nem baj, ha te nem tudsz jönni, a feleségedet küld akkor el. And bring your son with you. És akkor vigye el a fiatokat is. She can give the story. És majd ő elmondja a történetet. And he can play the piano diddy-do and cello. És ő majd a kisfiatok majd csellózik, a nyegedül, vagy zongorázik.
And so we finally decided to do that. És végül így döntöttünk. And so my wife just expected to give a testimony. Szóval a feleségem arra számított, hogy ő bizonyságot tesz. So here she gets up in this large auditorium, there were at least 2,000 És people. ott volt legalább 2000 ember abban a nagy teremben. And he says, take the whole time. És azt mondta neki a pásztor, hogy használd fel az egész időt. And just give it to me at the end for the invitation. És a végén add át nekem, amikor a kihívás van. And so she was under his authority. Tehát az ő tekintélye alatt tette ezt. So she gave the whole testimony. És elmondta az egész bizonyságtételt. So we've laughed about it ever since. That he did preach one time. Azóta is azon röhögünk, hogy egyszer prédikált. Which was really just a testimony. És de ez igazából bizonyságtétel volt, ellentétben azzal, amit itt művelt, ami prédikálás. But when we came to Romania, we first came to Budapest. De amikor Romániába akartam jönni, először Budapestre érkeztünk. So I spent a few hours getting the tour before we drove to Oradea. És akkor eltöltöttünk ott néhány órát, mielőtt Nagyváradra mentünk volna. And so that was my first introduction to Hungary. De akkor találkoztam először úgymond Magyarországban. Would you like to hear a story about Wayne III? Szeretnétek hallani a harmadik Wayne-ről? That's my son that my wife gave the testimony about just in the last hour. Tehát ő a fiunk, akiről a feleségem beszélt a nőknek az elmúlt órában. He was the one that was healed of the brain tumor. Ő volt az, aki meggyógyult, akinek a agydaganata volt. Well, when someone is healed, they are not completely sanctified. És amikor valaki meggyógyul, az nem szentelődik meg teljesen attól. What was he, about 5 years old in that Christmas program? Would you say? Or maybe younger. 4, maybe? 5 years old. We were having I was still in the church in Chicago, and we were doing a major Christmas program. Még a chicagói gyülekezetben voltam, és egy nagy karácsonyi istentiszteletet tartottunk. We had hundreds of folks, the auditorium was packed. Több száz ember jött el, tele volt a nagy terem. There was choir, orchestra, drama. Volt énekkar, zenekar, színi előadás. And my wife was up in the choir the whole time. És a feleségem végig ott volt a kórusban. So it was one of the rare times that I had to sit on the front row with my children. Tehát ritka alkalmak egyike volt, hogy nekem kellett a gyerekekkel ott ülni az első sorban. Now, she did a very good job of managing them. Tehát ő, a feleségem nagyon jól tudott bánni a gyermekekkel. But I didn't do such a good job. Én kevésbé. I was focused on the program. Én figyeltem a műsort, arra összpontosítottam. Well, someone had taught my son how to make an advanced paper airplane. Valaki megtanította a fiamat, hogy kell nagyon kiválóan papírrepülőt hajtogatni. Using paper clips and other types of things. Mindenféle gemkapcsokkal, meg egyéb dolgokkal felszerelve. So I was very happy that he was quietly sitting there, occupied, doing something. Nagyon örültem, hogy elfoglalja magát, szépen csendben ott ül. And so he's spending quite a bit of time working on whatever he was working on. És elég sok időt eltöltött ezzel, hogy dolgozzon azon, amin éppen I dolgozott. thought I was doing a great job. És azt hittem, hogy én jó apa vagyok. Well, if you make a paper airplane, you must test it out. De ha az ember készít egy papírrepülőt, azt ki kell próbálni. Of course. Now, this was a fairly high platform. És ez egy meglehetősen magasan volt a pulpitus, vagy az emelvény. The choir was up farther and orchestra around. És még mögötte a kórus, meg fönn az egész zenekar. And so Wayne was very meticulous in how he made this plane. Tehát Wayne fiam nagyon precízen elkészítette a repülőt. He did a great job, unfortunately. És sajnálatos módon igen jól sikerült. He launched the airplane. Elindította a repülőt, And it shot up literally and went way above the platform and started circling. és felrepült az emelvény föl, és így körbe-körbe. You should have seen the look on my wife's face. Látni kellett volna a feleségem arcát. I am sitting there. There's no way to describe it. Én meg ott ülök, nincsenek rá szavak, hogy elmondom. The one good thing is the facial expression on the choir was great. De nagyon jó a kórusnak az arckifejezés. They were all beaming and smiling. Mosolyogtak, ragyogtak. I don't know how, but many of the people didn't see it. Nem tudom, hogy hogyan, de sokan erre lemaradtak. But many did see it. De sokan látták azért. And many knew I was sitting there. És sokan tudták, hogy én ültem mellette. What's that?
ugyanúgy fel kellett nevelni attól, hogy átment ezen az egészségügyi traumán, mint bármilyen más kisfiú. But we are thankful he was saved at 3. De hálás vagyunk, hogy 3 évesen megtért, He surrendered his life to the Lord, és átadta az életét az Úrnak, and he loves the Lord, so we thank God. és szereti az Urat, úgyhogy hálát adunk érte. All right. That doesn't lead into the message at all. Tehát ez semmilyen módon nem vezeti be a prédikációba. But, well, this is, we're all friends here. All right, John chapter 15 again. Barátok körében elmondtam. János 15-höz lapozzunk. I'm going to keep emphasizing throughout this week the need to know your God. A hét során tovább fogom hangsúlyozni annak fontosságát, hogy megismerjed Isten. Our God is a person. Ami Istenünk egy személy. He made us for him. Ő bennünket saját maga számára teremtett. He wants to communicate with us. És szeretnek velünk kommunikálni. He wants us to communicate with him. És szeretné, hogy mi kommunikáljunk vele. Our relationship with him is why we were created. A vele való kapcsolatunk az oka az, hogy miért teremtett bennünket. The essence of our life revolves around our relationship with God. Az életünk lényege az Istennel való kapcsolatunk körül forog. And there is great blessing when we do fellowship with our God. És nagy áldás, amikor Istennel közösségbe tudunk lenni. Isn't it wonderful to be around people that you love? Ugye milyen csodálatos olyan emberek környezetében lenni, akiket az ember szeret? Dr. Potter was talking about how a year ago he got his whole family together for 3 or 4 hours. Dr. Potter arról beszélt, hogy tavaly hogyan tudta az egész családját összehozni 3 vagy 4 óra erejéig. And that's a large family that is all over the world. De nagy családról van szó, ami világszerte több országból kellett összehozni őket. There was a lot of joy when you saw everyone, wasn't De nagy öröm volt, amikor mindenki találkozott. Whenever I'm going through any kind of pressure or trial, És amikor én nagy nehézségeken vagy próbákon megyek keresztül, the joy and blessing of having family and friends just encourages you through whatever you're going through. az az öröm és az az áldás, ami bátorít, amit a család jelent számomra, az hatalmas dolog. The realized presence of God in our lives brings great joy and blessing. De amikor felismerjük Isten jelenlétét az életünkben, az is nagy örömet és áldást hoz. Over and over throughout church history, God has met with his people. Az elmúlt 2000 év során, a gyülekezet története során Isten újra és újra találkozik az övéivel. He will meet with us whenever we will meet with him. Találkozik velünk, hogyha mi hajlandóak vagyunk vele találkozni. Draw nigh to me, he says, and I will draw nigh to you, James chapter 4. Közeledjetek hozzám, és én közeledni fogok hozzátok, mondja Jakab 4. részében. And when a church truly draws nigh to God, he will draw nigh to them. És amikor egy gyülekezet ténylegesen közeledik Istenhez, akkor Isten is közeledni fog hozzá. The wonderful awakening in Lewis, the one thing that marked it was the wonderful fellowship people had with God. That was the Lewis awakening in Scotland. Volt Skóciában egy Lewis nevű helyen egy lelki ébredés, és ez jellemezte, hogy milyen csodálatos közösség alakult ki. It was really the last major regional revival in the Western world. Ez volt a nyugati világban a legutolsó nagy, egész, hogy mondjam, egy régióra kiterjedő lelki ébredés. One of the folks there said, I felt as if the Spirit of the Lord was in the very air we were breathing. It was wonderful. Valaki ezt mondta, hogy úgy éreztem, hogy Isten szent lelke ott van a belélegzett levegőben. Ez csodálatos volt. Another man said, I shall never forget the intensity and blessing of those days. Egy másik ember így nyilatkozott, hogy nem felejtem el azoknak a napoknak az áldását és az erejét. Another testimony, whatever we were doing and wherever we went, we were conscious of the presence of God. Egy másik ember azt mondta, hogy bármit csináltunk, bárhol mentünk, tudatos volt bennünk Isten jelenléte. I don't know if you've heard the name Dr. Wilbur Chapman. Nem tudom, hogy hallottátok ezt a nevet, hogy Dr. Wilbur Chapman. He was a great evangelist of a century ago. Nagy evangélista volt egy évszázaddal ezelőtt. He had great meetings in England and in America. Angliában és Amerikában is nagy tömegek előtt prédikált. He tells of an event that helped change his life and gave him great power in his life. És ő elmondott egy olyan eseményt, amely megváltoztatta az életét és nagy erőt adott neki. He was having a meeting in England, but
people weren't coming and it was very discouraging. Tehát Angliában tartottak egy ilyen alkalomsorozatot, de alig jöttek az emberek, és ilyen csüggesztő volt az egész. And someone told him that an American missionary was going to pray for him. És valaki azt mondta, hogy imádkozni fog érted egy amerikai misszionárius. He was known as Praying Hyde. Akit olyan néven emlegettek, hogy az imádkozó Hyde. A missionary in India that experienced great blessing. Egy indiai misszionárius, aki nagy áldásokat tapasztalt. Well, the next meeting, the auditorium was packed. És a következő alkalomra tele volt a nagy terem. 50 people accepted Christ as their Savior. 50 ember fogadta el Krisztust, mint megváltóját. The only explanation was that that man was praying. Az egyetlen magyarázat az volt, hogy ez az ember imádkozott. So he asked a praying Hyde, could we pray together? I need God's blessing on my life. Megkérte ezt az embert, akit imádkozó Hyde-nak hívtak, hogy imádkozzanak együtt Isten áldásáért az ő életére. So he went to his room and they came into the room and they knelt down to pray. És bementek egy szobába, ott ketten letérdeltek, hogy imádkozzanak. 5 minutes of total silence as praying Hyde was opening his heart to God. És ott eltöltöttek 5 percet néma csendben, amíg imádkozó Hyde megnyitotta a szívét Isten előtt. Not one syllable came from his lips. Egy szótag sem hagyta el a száját. And yet the presence of God was so real. De mégis Isten jelenléte olyan valóságossá vált. Wilbur Chapman said, I felt hot tears running down my face. Wilbur Chapman azt mondta, hogy éreztem, hogy forró könnyek csorognak az arcomon. I knew I was with God. Tudtam, hogy Istennel vagyok. Then with an upturned face, praying Hyde, I said, oh God. És utána imádkozó Hyde az ég felé fordította az arcát, és annyit mondott, hogy ó Isten. Then for another 5 minutes he was still again. És utána megint 5 percig teljesen csöndbe volt. And when he knew that he was talking with God, there came from the depths of his heart petitions for me, Wilbur Chapman said, that he had never heard before. És utána azt mondta, amikor eltelt ez az összesen 10 perc, és érezte, hogy ő Istennel beszélget, akkor olyan közbenjárást hallott az ő szolgálatáért, mint még soha azelőtt. His testimony was that through that one time he learned how to pray. És ezt mondta Chapman, hogy az által, az egy alkalom által megtanulta, hogy hogy kell imádkozni. And I believe we know the name Wilbur Chapman today because he spent time praying with Praying Hyde. És hiszem, hogy azért ismerjük ma is Wilbur Chapman nevét, mert ő akkor egyszer együtt imádkozott az imádkozó John Hyde-dal. Last night we talked about abiding in Christ. Beszéltünk arra az elmúlt este, hogy mit jelent Krisztusban megmaradni. And abiding in Christ is wonderfully realized in our times of prayer. És Krisztusban megmaradni, ezt az ima életünkön keresztül tudjuk átélni. It means depending upon the reality of the relationship we already have through our salvation. Ez azt jelenti, hogy rá támaszkodunk arra a kapcsolatra, amely a Krisztusban való üdvösségünk által már valódi. Everything we are and have comes from Him. We don't depend upon ourselves. Mindenünk, amit van, minden, ami ránk jellemző, az tőle van, tehát ne támaszkodjunk magunkra. And if we abide in Him, we will ask what we will, and God will do it. Hogyha ő benne maradunk, akkor kérhetünk, amit csak akarunk, és Isten megcselekszik. And this brings us into a relationship with a real person. És ez egy igazi, valós személlyel folytatott kapcsolatot eredményez. We must think spiritually all of the time. Tehát mindig lelkiképpen kell gondolkodnunk. God wants to fellowship with us throughout every day. Tehát Isten szeretne közösségben lenni velünk minden nap, a nap során. So I would like us to read verses 9 through 11 of John 15. Tehát olvassuk el János 15. rész 9-től 11-ig. János 15, 9-től 11-ig, amiképpen az Atya szeretett engem, én is úgy szerettelek titeket. Maradjatok meg ebben az én szeretetemben. Ha az én parancsolataimat megtartjátok, megmaradtok az én szeretetemben, amiképpen én megtartottam az én Atyámnak parancsolatait, és megmaradok az ő szeretetében. Ezeket beszéltem néktek, hogy megmaradjon ti bennetek az én örömem, és a ti örömetek beteljék. We need to constantly realize the love that Jesus has for us. Tehát folyamatosan fel kell ismernünk azt a szeretetet, amit Jézus irántunk táplál.
Isn't it wonderful when you know somebody loves you? Csodálatos tudni azt, hogy valaki szeret, ugye? Often say, it doesn't matter what happens throughout a day. Mondhatjuk, hogy mindegy, mi történik a nap során, Once I go home, amikor hazamegyek, I know there's one person that loves me. van legalább egy ember, aki szeret. And it's amazing. That És changes everything. ez csodálatos, ez mindent megváltoztat. But when you know that, when you really know Jesus loves you, De ha igazán tudod, hogy Jézus szeret, oh, it changes your life. az az életedet megváltoztatja. And that's what he says here in this verse. És ezt mondja ez a vers. As the Father has loved me, so have I loved you. Amiképpen az Atya szeretett engem, én is úgy szerettelek titeket. Now think about what Jesus just said there. Most gondolj bele, hogy mit is mondott itt Jézus. In the same way the Father loves me, Ugyanúgy, ahogy az Atya szeret engem, I love you. én szeretlek titeket. Friends, there's no greater love in the universe than that. Barátaim, a világ egyetemben nincs ennél nagyobb szeretet. The unity of the Trinity. A Szent Háromságot összetartó egység. The perfect love of the Father for the Son. A tökéletes szeretet, amivel az Atya az ő fia iránt van. I have no ability to even describe that. Képtelen vagyok ezt szavakba önteni. Jesus said, in that same way, with that same quality, I love you. És Jézus azt mondta, hogy ugyanígy, ebben a minőségben szeretlek én benneteket. Friends, don't ever say that no one loves you. Barátaim, nem mondjátok soha, hogy senki sem szeret. The same intensity that the Father loves the Son in their relationship is the same intensity which Jesus loves you. Mert ugyanolyan intenzíven, ahogy az Atya szereti a Fiú, Isten ugyanúgy szeret Jézus téged. The only reason I can believe that is because it says so. De ezt csak azért tudom elhinni, mert ezt mondja. I have to accept it as true. El kell fogadnom igaznak. You see, when I read about some of those testimonies from the revival in Scotland, Amikor olvastam a skóciai lelki ébredés bizonyságtételeit, what they were talking about was the awareness of the love of Christ. ők arról beszéltek, hogy tudatosult bennük Krisztus szeretete. That's why church is wonderful. You sense His love when you gather together. Ezért csodálatos a gyülekezet, mert érzed Isten szeretetét, amikor összegyűltek. But we do not understand the love of Christ nearly like we should. De mi nem értjük Krisztus szeretetét közel sem annyira, mint amennyire kellene. The love of the Father for the Son has been eternal. Az Atya szeretete az ő fia iránt örökkévaló. Eternity past, Az örökkévaló múlttól eternity future. az örökkévaló jövendőig. There is no limit to it. Nincs ennek határa. When